Most lehet azt észrevenni, hogy a KKV-knál is, akár a kisebb cégeknél, akár a középvállalatoknál is felmerült az igény az automatizálásra. Egy robotnak ugye nem probléma azt mondani, hogy akkor most nem 8 órába dolgozol, hanem mondjuk 16 vagy esetenként 24 órába, és hogyha mondjuk ezek a dolgok előjönnek többek között, akkor már érdemes elindulni automatizálás, illetve robotizálás irányába. Tulajdonképpen, hogyha egy kis cégről beszélünk, van mondjuk 20 munkavállaló, és a 20 munkavállalóból nem tudom, ilyen szezonális munkák miatt kiesik 10 vagy 15, onnantól kezdve az ő gyártásuk teljesen megakad, és nem tudják kiszolgálni a vevőiket. Azoknak az operátoroknak, akiknek mondjuk a munkáját kiváltja egy robot, egy sokkal összetettebb, bonyolultabb feladatot is rájuk lehet bízni. Tehát onnantól kezdve a monotonitás megszűnik az életükben, a munkájukban, lehet, hogy sokkal nagyobb kedvel fognak bemenni dolgozni, a nehéz fizikai munkából is ki lehet őket venni. Sok szeretettel köszöntöm a KUKA Múlt Jelen Robot podcastjának hallgatóit, aminek a mai adásában a KKV-k automatizációjáról lesz szó, és Várda Olivérrel fogok beszélgetni erről a témáról. Olivér, az lenne az első kérdésem, amivel hozzád fordulok, hogy kérlek, mutasd be magadat egy pár mondattal, hogy mit is csinálsz pontosan a KUKA-nál, mi a te feladatod, és az is érdekelne, hogy miért pont ezen a területen helyezkedtél el. Hát először is köszönöm szépen a meghívást. Én a KUKA-nál robotok értékesítéssel foglalkozok. Idén januárban kezdtem a KUKA-nál, egyébként kb. 15 év tapasztalatom van ipari automatizálás területén. 3 évig PLC programozóként dolgoztam, utána a másik cégnél ipari automatizálási eszközök értékesítésével kezdtem el foglalkozni körülbelül 10-11 évig, és akkor most váltottam így a narancsárgára, hogy így fogalmazzak. Akkor elég vastagon benne vagy ebben az automatizálási területben, azt hiszem. Mondhatni, hogy van némi tapasztalatom, de nyilván nem lehet megállni, folyamatosan fejlődni, tanulni kell. Itt a KUKA-nál vannak extra dolgok így az előző munkahelyemhez képest. Ebben az adásban kimondottan a KKV-kkal fogunk foglalkozni, és azért ilyen bemelegítő kérdésnek hoztam egy adatot. Tudod-e azt esetleg, hogy körülbelül hány KKV van ma Magyarországon? Hát ez egy nagyon jó kérdés, szerintem ilyen több 100 000 a válasz. Pontos adatot nem fogok tudni mondani. Többféle adatot is találtam, ami engem meglepett, hogy nincsen egy ilyen egységes mutató. Van olyan adat, ami szerint 350 000 KKV méretű társasvállalkozás van, de van olyan, ahol majdnem 600 000-ről van szó, illetve azt tudjuk még, hogy a magyarországi munkavállalóknak mintegy 65%-a dolgozik a KKV szektorban, ami szerintem azért nagyon fontos, mert az, hogy ez a szektor mennyire automatizált, ez azért eléggé meghatározza azt, hogy mondjuk a magyar ipar mennyire automatizált. Azt azért még szerintem fontos hozzátenni, hogy a KKV-k közé tartoznak a mikrovállalkozások is, mondjuk ez a 0-5 fős kisvállalkozások, ahol nem feltétlenül iparvállalatokról van szó, meg most, hogyha így a KKV-król beszélünk, akkor nem csak iparvállalatokról van szó, erre most nem kerestem külön statisztikai számot, de szerintem az egy jó mutatószám, hogy több 100 000 ilyen vállalatról van szó. De általánosságban hogy látod, hogy az ügyfeleid körében mondjuk, illetve úgy a magyar ipari cégek körében hol tart az automatizáció, és most a kisebb cégeket nézzük, ne a nagyobb multikat? Hát az igazság, hogy az utóbbi időszak egy kicsit bonyolultabbra sikerült, hogyha fogalmazhatok így, mint az előtte lévő 7-8 év, és most lehet azt észrevenni, hogy a KKV-knál is, akár a kisebb cégeknél, akár a középvállalatoknál is felmerült az igény az automatizálásra, különböző okok miatt. Mik ezek az okok? Hát ide sorolhatjuk például a munkaerőhiányt, sok esetben a szezonális munkák elvonzák a munkaerőt, akkor minőségbeli problémák adódnak a gyártott termékekkel, és ezeket tökéletesen lehet automatizálni, illetve kiváltani robotokkal például. Sok esetben ezeket a munkaerőket, amiket nem tudnak
emberi erőforrással megoldani. Nagyon szeretem firtatni azt a kérdést, hogy mikor térül meg ez mondjuk egy cégnek, hogy inkább robotot választ emberek helyett, mert azért szerintem az a nézet még mindig elég erős, hogy a bekerülési költsége egy embernek még valószínűleg alacsonyabb, mint egy robotnak. Az, hogy mennyi idő alatt térül meg egy automatizáció, az viszont ugye az alkalmazástól is függ. Melyik az a pont, amikor egy KKV-nak érdemes elgondolkozni az automatizáláson, mikor célszerű ebbe belevágni? Tudsz esetleg valami sarokpontot, vagy mérföldkövet említeni ezzel kapcsolatban? Hát részben már meg is válaszoltam a kérdésedet, hiszen például, ahogy említettem, mondjuk a csökkenő minőség egy ilyen sarokpont tud lenni. Vagy a másik, hogyha mondjuk megnövekedett a rendelési állomány, és mondjuk az emberi munkaerővel nem tudják ezt teljesíteni. Mert mondjuk 2 vagy 3 műszakos gyártásra kellene átállni, viszont egészen egyszerűen nincsen ennyi alkalmazott. Egy robotnak ugye nem probléma azt mondani, hogy akkor most nem 8 órába dolgozol, hanem mondjuk 16 vagy esetenként 24 órába, és hogyha mondjuk ezek a dolgok előjönnek többek között, akkor már érdemes elindulni automatizálás, illetve robotizálás irányába. És hogyan? Mármint, hogy ez most lehet, hogy nagyon laikusan hangzik ez a kérdés, de hogy mégis hogyan kellene ebbe belekezdeni, most értsd úgy, hogy a nulláról. Tehát, hogyha én mondjuk egy cégvezető lennék, azzal szembesülök, hogy az általam gyártott terméknek a minősége nem olyan, mint amit elvárok, mert a nagyobb darabszámban kell gyártanom, viszont az embereim már nem tudnak ekkora mennyiséget olyan minőségben előállítani. Hova kapjak hirtelen? Hát az az igazság, hogy első körben mondanám azt, hogy vegyék fel velünk a kapcsolatot, és mi mondjuk személyesen tudunk esettanulmányokat bemutatni, akár a mi weboldalunkon is vannak fönn ilyen esettanulmányok, amiket érdemes megvizsgálni iparágak szerint. Elképzelhető, hogy pont valami hasonló sikertörténettel lehet ott találkozni, de egyébként mindenféleképpen fontos az edukáció, tehát különböző konzultációkon lehet részt venni, különböző automatizálási eseményeken lehet részt venni, tehát első körben úgy gondolom, hogy fel lehet ezt a tudást szippantani, és ezután azért már lényegesen könnyebb így elkezdeni az automatizálást, illetve az automatizálás irányába gondolkodni, mert nyilván az azzal jár, hogy mondjuk a gyártósorokat is így alakítjuk ki, illetve a termékeket is automatizálásra képessé kell, hogy tegyük. Említetted itt az edukációt, meg a tudást, és van-e abban valami trend, vagy mi a tapasztalatod ezzel kapcsolatban, hogy mi kell ahhoz, vagy milyen mindsetre van szükség ahhoz, hogy egyáltalán valaki elkezdjen gondolkodni az automatizáláson? Mert azt megértettem abból, amit mondtál, hogy lehet itt egy ilyen kényszer, hogy felismeri valaki, hogy igen, az én gyártásomnak szüksége van valamiféle változtatásra, de hogyan következik ebből az, hogy akkor az automatizálás lesz a megoldás? Mert én nem vagyok még benne biztos, még annyira nem győztél meg, hogy akkor feltétlenül robotot kell vásárolnom. Mi lesz az a pont, amikor tényleg megérzem azt, hogy oké, akkor kell egy robot? Igen, tehát hogy említettem, itt azért vannak idézőjelesen fájó pontok, amikor tényleg nincs meg a megfelelő munkaerő, vagy például a minőség romlással jár már a gyártás, és folyamatosan megrendelői reklamációkat kap például egy vállalat. Tehát ebben az esetben mindenféleképpen el kell kezdeni automatizálás irányába gondolkodni. Abban te látsz különbséget egyébként, hogy egy KKV-nál és mondjuk egy nagyobb multinál ez hogyan alakul ki, hogy az automatizálásba fektetnek? Az én fejemben az elképzelés él, hogy egy multinál ez lehet egy ilyen nemzetközi nyomás is, mondjuk itt Magyarországon, hogy ha az anyavállalat automatizál, akkor a magyar leányvállalatnak is automatizálnia kell, vagy esetleg megörökölnek egy automatizált gyártósort, de hogy ez mennyire jellemző, illetve milyen különbségek vannak mondjuk a nagyobb meg a kisebb cégek között? Persze, hát a legnagyobb cégeknél vannak erre elkülönített költségek, hogy mondjuk éves szinten mekkora büdzsével rendelkeznek, mekkora büdzsét kell automatizálásra fordítani. Ha nem fordítják ezt automatizálásra, akkor a konkurenciával szembe lemaradnak. Most ezt már a középvállalatok is kezdik észrevenni, és ott is már vannak erre megfelelő posztok, illetve olyan munkatársak, akik ezzel foglalkoznak, és ezt vizsgálják. Nyilván itt még egy szemléletváltásra van szükség az ő részükről is, hogy már ténylegesen elinduljanak a robotizálás, automatizálás irányába. A kis cégeknél pedig, ahogy említettem, itt az edukáció nagyon fontos, hogy ilyen irányba tereljük őket, mert
tulajdonképpen, hogyha egy kis cégről beszélünk, van mondjuk 20 munkavállaló, és a 20 munkavállalóból nem tudom, ilyen szezonális munkák miatt kiesik 10 vagy 15, onnantól kezdve az ő gyártásuk teljesen megakad, és nem tudják kiszolgálni a vevőiket. Itt említettél egy nagyon fontos területet, amire külön ki is akartam térni, az pedig az automatizálási beruházásoknak a köre. Van, amikor erre elkülönített büdzsé van, amikor pedig ki kell szakítani ezt a bevételekből, ezt a költség tömeget. Milyen szempontokat érdemes figyelembe venni, amikor automatizálásba fektetnek a cégek, és most akkor maradjunk inkább ezen a KKV szinten, hogyan érdemes megtervezni egy ilyen beruházást. Azt értem, hogy mondjuk célszerű felvenni a kapcsolatot egy olyan céggel, akik ezzel foglalkoznak, és mondjuk esettanulmányokon keresztül be tudnak mutatni példákat, de milyen egyéb szempontok vannak, amiket mondjuk már ezelőtt elkezdett mérlegelni egy vállalat, vagy amire még így a beruházás során figyelni kell, mert azért lássuk be, hogy mondjuk egy folyamat automatizálása az nem egyik napról a másikra megy végben. Abszolút. Nyilván itt vannak pénzügyi és műszaki szempontok, amiket mérlegelni kell és meg kell vizsgálni. Emellett mondjuk azt is meg kell nézni, hogy a terméket, amiket gyártunk, milyen darabszámban, nem tudom, hány évre van megrendelésünk rá, hiszen hogyha mondjuk több tízezres, százezres darabszámban van megrendelésünk egy termékre, akkor arra már nyugodtan rá lehet idézőjelben mondom állítani egy robotot, hiszen ő akkor folyamatosan ki tudja szolgálni itt a megrendelői igényeket. Most, hogyha kisebb darabszámról beszélünk, akkor nyilván érdemes számolni a megtérüléssel például, hogy egyáltalán érdemes-e ezt a bekerülési költséget beletenni ebbe a folyamatba, hogy kiváltsunk mondjuk egy vagy két embert ebben az esetben. Tehát ez azért összetett kérdés, itt tényleg a pénzügyi és a műszaki szempontok alapján kell menni. Műszaki oldalról pedig nyilván meg kell vizsgálni azt, hogy az a termék egyáltalán automatizálható-e, az a folyamat egyáltalán automatizálható-e, amit nekünk végeznünk kell. Ebben egyébként milyen fejlődés volt? Tehát mondjuk, hogyha azért elég nagy múltad van így az automatizálás területén, szóval gondolom az elmúlt években láttál elég sok mindent. Mi az, amiben, tehát hogy gondolom fejlődött az automatizálható folyamatoknak a köre. Van ebben valamiféle trendszerűség, hogy mik azok a folyamatok, amik mondjuk az elmúlt 3 évben szinte egyik pillanatról a másikra automatizálhatók lettek, mert megjelent egy olyan technológiai újdonság, ami ezt lehetővé tette. Tudsz erre esetleg példát mondani, vagy olyan folyamatokra, amiket már te láttál, hogy automatizálnak, holott mondjuk 5 vagy 10 évvel azelőtt úgy tűnt, hogy ez még határba sincs. Persze, természetesen. Hát számtalan ilyen példa van. Például minőségellenőrzés, hogyha egyet mondjuk ki szeretnék ragadni. Ugye a kameratechnológia, szenzortechnológia fejlődése a robotika mellett, vagy a robotikával párhuzamosan, az most már lehetővé teszi azt, hogy mondjuk egy terméket nem feltétlenül minden esetben be kell vinni a mérőszobába, és egyesével emberi munkaerővel meg kell vizsgálni, hogy az tényleg olyan minőségbe készült el, mint ami elvárható, hanem mondjuk egy robottal, meg mondjuk egy kameraszenzor segítségével ezeket automatizálhatjuk 100%-ban. És most már nem is egy ilyen példa van erre, sőt azt tudom mondani, hogy az elmúlt 5 év teljesen erről szól. Amit most lefestettél, az azt szerintem nagyon jól hangzik, de azért lássuk be, hogy valamennyire drága. Beszéltünk már itt a megtérülésről. Hogyan cáfolnád meg azt, hogy az automatizálás drága? Hogyha most arra kérnélek, hogy ezt cáfold meg, egyáltalán meg tudod cáfolni? Hát megpróbálhatom. Akkor kérlek. De, igen, tehát szeretném megcáfolni, és úgy gondolom, hogy meg is lehet cáfolni ezt az állítást, hiszen itt a KUKA oldalán mi kínálunk például felújított robotokat. Felújított robotoknak a bekerülési költsége lényegesen kedvezőbb, mint az új robotoké, és ezáltal hogyha megtérülést kell esetleg számolni, ilyen irányba megyünk, vagy hogyha műszaki paramétereket vesszük alapul, akkor is lényegesen kedvezőbb költségekkel tudunk dolgozni, mint hogyha egy teljesen új robot irányába mennénk el. Ugyanakkor ezek a robotok is teljesen funkcionalitásban ugyanazokat tudják, mint egy új robot. Ugyanúgy beépíthetőek a gyártásban, a gyártás több területén alkalmazhatóak, tehát ilyen szempontok alapján én úgy gondolom, hogy már egy kis és középvállalat is el tud indulni automatizálási irányba. Most ezzel azt mondod, hogy a felújított robotoknak a piaca az egy tök jó ilyen belépési pont az automatizálásba.
Nem tudom, hogy ez mennyire van átfedésben mondjuk a használt robotok piacával, hogy kicsit azt érzem, hogy azért itt vannak azok a kvázi ilyen kiskapuk, hogy akkor el lehet indulni nem feltétlenül új robotokkal, nem feltétlenül a teljes gyártósor automatizálásával. Milyen egyéb ilyen költségcsökkentő megoldások vannak még? Ez a felújított robot megoldás, ez szerintem egy nagyon-nagyon kedvező belépési lehetőség egy kisebb cég számára, de ha esetleg tudsz még mondani néhány példát, az szerintem hasznos lenne. Hát én úgy gondolom, hogy magának a használt robotnak a vásárlása az sok esetben rizikót rejt. Tehát az, hogy ténylegesen a piacon egy nagyon kedvező áron, egy nagyon jó robotot meg tudok vásárolni, ez azért, hogy előbb említettem, így többször magába rejti azt a rizikót, hogy mondjuk probléma lesz ezzel a robottal. Ugyanakkor felújított robotoknál ténylegesen a gyártó garanciát vállal arra, hogy nincsen, úgyhogy nem lesz menet közben sem probléma, illetve a felújított robotokra is ugyanazokat a karbantartási csomagokat például igénybe lehet venni, mint egy új robotra, hogyha mondjuk a kukánál maradunk, és a kuka lehetőségeit próbáljuk meg kiaknázni. Illetve, ami még fontos, hogy vannak különböző szoftvercsomagjaink különböző alkalmazásokra. Tehát, hogyha mondjuk egy hegesztési feladatot szeretnénk kiváltani, akkor a kukának vannak különböző hegesztési alkalmazási megoldásai, amit lehet installálni a robotra, és onnantól kezdve alkalmazhatjuk őket. Tehát, hogy nem jár nagy integrációs költséggel, itt is egy egyszerű bekerülési költség van a robot mellett, és ezt be tudjuk illeszteni a gyártásba. És emellett még nyilván számtalan ilyen csomag van, én csak említettem ezt a hegesztési csomagot, de mondjuk egy palettázási csomag. Tehát ott is egy ilyen szoftvercsomag esetében ki tudjuk választani, hogy milyen kötésbe palettázzon a robot, mekkora a termék mérete, stb. Viccesen nyomok egy entert, és akkor a robot csinálja is a feladatot. Neked van egy ilyen kedvenc alkalmazási példád, amit mondjuk, ha most egy ügyféllel beszélgetnél, akkor mi lenne az a példa, amit neki így csípőből elmondanál? Lehet, hogy pont a hegesztési vagy a palettázási lett volna, akkor kérlek választ egy harmadikat, de vagy amit mondjuk az utóbbi pár hónapban láttál, hogy telepített is adott esetben egy KKV. Persze, számtalan ilyen példa van. Most, hogy egyet kiragadjak, nem tudom én, Zalaegerszeg mellett egy kis 30 fős cég, kis fröccsöntő cég, van nekik 15 darab fröccsöntőgépük, és fröccsöntőgép kiszolgálásra vásároltak kisebb robotokat. Tulajdonképpen a termékek nagyon kicsik voltak, nem kellett, nem tudom én, 1,5-2 méteres kinyúlású robotban gondolkodni, hanem csak egy 650-700 mm-es kinyúlású, tényleg kis teherbírású robotról beszélünk. Itt is egy felújított robotot tudtunk alkalmazni, ahol ténylegesen azt tudom mondani, hogy nagyon kedvező áron sikerült magát az egész cellát megvalósítani a fröccsöntőgép mellett. Itt tudsz arról mesélni egy kicsit, hogy alakult a megtérülés, illetve hogy milyen teljesítményjavulást ért el a cég? Hát a teljesítményjavulás az azt tudom mondani, hogy 100%-os volt, tehát onnantól kezdve minimálisra csökkentek a megállási idők. A megtérülés pedig úgy néz ki, hogy ez körülbelül egy ilyen 4 éve már üzemben van ez a robot, ahol folyamatosan ugyanezt a terméket gyártja 2, illetve időnként 3 műszakban. Tehát, hogyha csak azzal számolunk, hogy 2 vagy 3 műszakban egy operátort ki tudtunk váltani, akkor itt a megtérülés azért valahol 1-2-3 év között lehet valahol. Ezt nyilván nehéz megmondani, hogy sok más tényező van, de egyébként ezt a robotot a későbbiek során is fogják tudni alkalmazni. Tehát, hogyha kifut ez a termék, a robotnak van egy másik nagy előnye, hogy át tudják állítani másik munkadarabra is. És onnantól kezdve ugyanúgy fogják tudni használni. Tehát megvan az a rugalmassága, hogy nem kell mindig csak ugyanabban az alkalmazásban használni? Természetesen. Vannak más automatizálási lehetőségek anyagmozgatásokra is, ahhoz képest, vagy azokhoz a lehetőségekhez képest a robot sokkal flexibilisebb tud lenni. Te hogy látod egyébként, hogy mi kell ahhoz, hogy a kisebb cégek könnyebben belevágjanak abba, hogy automatizáljanak? Említetted itt azt, hogy vannak elérhető esettanulmányok, hogy meg lehet keresni a cégeket, hogy jöjjenek el felmérni alkalmazásokat, de
De hogy mit gondolsz, mi az, amivel el lehetne érni mondjuk a KKV vezetőket, vagy műszaki vezetőket, felhívni a figyelmüket arra, hogy itt az idő belépni erre a területre, és hogy egyébként ez nem is annyira drága, nem annyira bonyolult, van hozzá segítség. Hát én úgy gondolom, hogy mindenféleképpen versenyképesebbek lesznek a konkurenciához képest, hogy ők elindulnak egy ilyen automatizálási irányába. Nem csak az előbb említett okok miatt, hanem már sok esetben fel tudják venni a versenyt mondjuk nem tudom, középvállalatokkal is, akik már alkalmazzák ezeket az automatizált dolgokat, mégis ők a középvállalatokhoz képest még költséghatékonyabban tudják előállítani a termékeket. Tehát itt azért sok mindent meg kell vizsgálni, illetve ahogy említettem korábban, itt a szemléletváltásra azért is van szükség, hogy egyáltalán merjenek automatizálni, ne ragadjanak bele abba, hogy mindenféleképpen mindent emberi munkaerővel kell megoldani. És mit gondolsz, hogy hogyan lehet leküzdeni azt a félelmet, hogyha megjelenik ott egy robot, az elveszi az emberektől a munkát? Azért ez még mindig nagyon tartja magát ez a félelem. Ez egy nagyon, mondhatom úgy, hogy tipikus kérdés. Ugyanakkor én úgy gondolom, hogy azoknak az operátoroknak, akiknek mondjuk a munkáját kiváltja egy robot, egy sokkal összetettebb, bonyolultabb feladatot is rájuk lehet bízni. Tehát onnantól kezdve a monotonitás megszűnik az életükben, a munkájukban, lehet, hogy sokkal nagyobb kedvel fognak bemenni dolgozni, a nehéz fizikai munkából is ki lehet őket venni. A gyártás nem teszi egyébként bonyolultabbá, hogy megjelennek új gépek, mert azért a robotok is gépek tulajdonképpen, tehát hogy karbantartást igényelnek, figyelmet igényelnek, tehát, hogy tulajdonképpen, hogyha mondjuk valaki megszokta, hogy fröccsöntő gépekkel foglalkozik, akkor most hirtelen meg kell tanulnia, hogy akkor a robotokat is karban kell tartani, programozni kell őket. Azt hogy látod, hogy ezt hogyan lehet megugrani? Mi az, amit itt bele kell tennie a cégeknek, hogy ez mondjuk könnyű legyen ez az átmenet? Persze, ez mindenféleképpen itt nagyon sok új kérdés fog előkerülni. Egy az, hogy ezért vagyunk mi, hogy egyáltalán összekössük a KKV-kat, mondjuk teszem azt olyan integrátorokkal, akik mondjuk ezeket az alkalmazásokat el tudják készíteni, úgy tudják elkészíteni ezeket az alkalmazásokat, hogy a helyi sajátosságokat, a helyi igényeket figyelembe tudják venni, és ez azt jelenti, hogy nem feltétlenül jár nem azt mondom, hogy plusz munkaerő bevonásával a KKV oldaláról, de nem kell egy komplett személyzetet felállítani, de mondjuk elég, hogyha egy vagy két ember ismeri a cellának a működését, hogyha valami probléma lenne, és akkor helyben is meg tudják oldani azt. Akár karbantartás oldalról, akár üzemeltetés oldalról. Egyébként arra tudsz mondani számokat, hogy milyen gyakorisággal kell karbantartani mondjuk egy olyan robotot, ami ilyen 2-3 műszakos munkarendben dolgozik egy cégnél, milyen gyakran kell rendszeresen ránézni, vagy milyen arányban számíthatnak ezek a cégek meghibásodásokra. Nyilván ez eléggé egy alkalmazás függő kérdés, szóval én is tudom, hogy most egy nagyon szürke zónában tapicskolok, de inkább csak szeretném feltenni ezeket a szkeptikus kérdéseket, amiket azt gondolom, hogy feltennék, hogyha éppen a gyáramba szeretnék robotot venni. Persze, egyértelmű. De általánosságban azt tudjuk mondani, hogy karbantartani egy robotot nagyságrendileg évente egyszer szükséges. Hogyha ezeket a karbantartásokat elvégzi a cég a robotokon, akkor minimalizálható a későbbi meghívásodás. Nem mondom, hogy teljesen kizárható, hogy nyilván, hogyha egy autóról beszélünk ott is, hogyha elvégzem a nagy szervizt, attól függetlenül bármikor bármi hiba bekövetkezhet, de itt is azt tudom mondani, hogy a kukának vannak különböző karbantartási szerződései, hogyha ne adj Isten bekövetkezne valamiféle ilyen probléma, akkor néhány napon belül meg tudjuk oldani ezeket a problémákat. És mit üzennél annak a cégvezetőnek, aki esetleg most hallgatja az adást, és amúgy is gondolkodott már az automatizáláson, de most vagy az adás hatására, vagy egy aktuális probléma miatt éppen komolyabban gondolkodik ezen. Mi az, amit érdemes elvinnie így a robotizálással kapcsolatban, illetve miért érdemes most belevágnia? Jó, tehát mindenféleképpen azt gondolom, hogy nem kell megijedni az automatizálástól.
mondhatom azt, hogy ez egy természetes folyamat. Hogyha elkezdünk automatizálni, elkezdünk robotizálni, akkor láthatjuk azt, hogy a gyártásunk hatékonysága az javulni fog, a termékeinknek a minősége az szintén javulni fog. Én véleményem szerint a munkaerő is nagyon gyorsan tud integrálódni egy ilyen folyamathoz. Tehát, hogy nem arról van szó, hogy az összes munkavállalót le kell cserélni, csúnyán fogalmazva, amiatt, mert én most elkezdtem robotizálni, hanem őket is edukálni kell ugyanúgy, mint ahogy a vezetőket, mint ahogy a műszaki kollégákat, és ezáltal minden fronton sikereket tudunk elérni. Szóval ez tulajdonképpen sikere van ítélve egy ilyen projekt. Azt hallom ki abból, amit mondasz. Nekünk azt kell mondjam, hogy olyan projektünk, ami valósult volna el, vagy megvizsgáltuk, hogy érdemes-e valamit automatizálni, kifutási időt, bekerülési költséget, megtérülési költséget, egyéb műszaki tényezőket, a termékek alkalmasak-e az automatizációra, és hogyha itt mindenre igennel válaszoltunk, akkor innentől kezdve én azt mondom, hogy mindenféleképpen előre kell menni, és meg kell csinálni. Hát akkor szerintem ezzel az üzenettel el is köszönünk a hallgatóktól. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a válaszaidat, meg a beszélgetést, és bízom benne, hogy a következő hónapokban is legalább olyan elfoglalt leszel, mint eddig, mert az azt jelenti, hogy minél többen fognak automatizálni. Köszönöm szépen én is a meghívást. Köszönjük szépen, hogy meghallgattatok minket. Industrial intelligence.